Fannival, amikor először találkoztam, akkor tényleg elvarázsolt. Olyan volt, mint valami varázspor, mintha azt fújta volna az arcomba. Először ránéztem, és azt éreztem, hogy úristen, hatalmas ennek a lánynak a mosolya. Olyan dolgokat csinál meg olyan dolgokra képes, illetve nem is az képes, mert gyakorlatilag ezekre mindenki képes, de ő mégis véghez visz olyan dolgokat, amiket nagyon sok olyan nő nem visz végig, akár meg férfi sem visz végig, akik meg aztán főleg képesek lennének rá, és azt gondolom, hogy ez nagyon inspirálólag hat rám is, a nézőire is, meg mindazokra, akik szeretik, kedvelik, nézik. Én azért kezdtem el kifelé kommunikálni az egész életemről, meg kinyitni az ajtót, mert azt éreztem, hogy látnak egy lányt, aki mosolyog jobbra-balra, és gondolnak róla valamit, egy ítéletet rányomnak, hogy pozitív vagy negatív, az már mindegy, de úgy éreztem, hogy ez az ítélet nagyon felszínes. És volt egy célom, hogy akkor ki akartam jutni egy őssejterápiára, és úgy éreztem, hogy úgy tudják ezt átérezni, hogy nekem miért fontos, ha megismerik azt az oldalt is, mikor mondjuk nem tudok egyedül megfordulni az ágyban, vagy egy kupakot lecsavarni még egyedül. De persze az is ott van, hogy pozitív vagyok és optimista, mert imádom az életemet, de hogy ne csak az egyik oldalt lássák, hogy ne csak könnyen ítélkezhessenek. És akkor elkezdtem blogolni, de mindent leírtam, és egy idő után annyira azt éreztem, hogy ezt szeretik az emberek, hogy az volt a nagy vágyam, hogy valamit letegyek az asztalra, és képletesen és fizikálisan is, és ez nekem a könyv volt. Adottátok a könyvedet, hát be kell vallanom férfiasan, hogy én hol sírtam, hol röhögtem. Tanulunk egymástól. Azt gondolom, hogy ő is sokat tanít olyan dolgokat, amiket türelemről, megértésről, megbocsátásról, elengedésről, ami fontos, ami mindannyiunknak az életünk része kell, hogy legyen. Én csak elmesélem, hogy nekem szerintem, hogy sikerült. Vagy nem sikerült, mert vannak negatív, kevésbé sikeres oldalai is a látszat sikerének. Ebben a könyvben mind megvan, amikor padlón vagyok, amikor sírok, amikor boldog vagyok, amikor csalódok, amikor örömet érzek, amikor szárnyalok. Nem akartam feladni soha. Ez az. Nem én vagyok ebben a lényeg, ez ugye rólam szól, de én egy eszköz vagyok saját magamnak ahhoz, hogy el tudjam mondani a gondolataimat, el tudjam mondani a véleményemet. De nem azt akarom, hogy mindig mindenről nem szóljon, de én nem tudok másról, mivel hogy én nem tudok arra mesélni, hogy milyen megmászni egy hegyet, mert nem másztam meg soha. Arra tudok beszélni, amire nem van. Mi a politikailag korrekt, hogy a fogyatékkal élő az most korrekt, vagy a... Magadra, vagy nem? Mit akarod? Ezt tudom összefoglalni, tehát annyi érzés kavarog itt bennem egy ilyen este után, hogy így nem lehet szavakba önteni. És ennek már 7 éve annyi érdeklődés van, hogy mi történt azóta, hogy azt mondtam nagyon könnyelműen, hogy hát akkor könyvet írni már tudok, most csinálok egy filmet. Persze ezt nem egyedül találtam ki, és nagyon könnyelműen mondtam, mert ma már nem gondolom ennyire könnyen, hogy csinálok egy filmet, de úgy érzem, hogy ha már beleálltam, akkor végig fogom csinálni. Teljesen meg lehet feledkezni arról, hogy most effektíve egy székben ül. Teljesen, és ebből olyan szituációk is kerekedtek, hogy tényleg elindultunk felfelé, megyünk a lépcsőn, és akkor nézd, hogy mi van, nem jössz már, és akkor teljesen meg tudok feledkezni róla, hogy egyébként nem fog utánam szaladni fel a lépcsőn. Mert valahogy a személyisége, ahogy az emberekkel és mindenkivel beszél, az elfeledtet minden egyéb körülményt. Fannit egyébként nagyon jó átölelni. Szerintem a fél országát akarja őt ölelni. A fél ország szerintem telefonon akar vele csacsogni, és mondtam neki azt is, hogy szerintem talán még a rádióknak is nagyobb forgalma lenne, hogyha
valami kooperációban működnének együtt, mert egyszerűen fantasztikus hangja van. Igen, és olykor már féltékeny is vagyok, amikor csörög a telefon és valakivel beszél, mert egyszerűen tudom, hogy azért hívják föl, mert egy picit töltekezni akarnak a hangjából, mert egy tünemény rózsaszál. Nem szoktam azzal foglalkozni, hogy megnéznek minket az utcán. Nem szoktam azzal foglalkozni, hogy éppen kinek mi jár a fejébe. Nem szoktam azzal foglalkozni, hogyha kiszállunk az autóból, és én még segítek Fanninak kiszállni, hogy beüljön a kerekesszékbe, hogy éppen kiemeltünk a parkolóba, vagy éppen ki mit gondol. Ha nem néznek az emberek, akkor nagyon sokszor azt gondolják, hogy nem értik, hogy miért mosolygok, és hogy tudok így boldog lenni ebben a kerekesszékben, és hogy mitől tudok ilyen vidám lenni. És ezt mindig el szoktam mondani, hogy nem tudok mindig vidám lenni, és nem vagyok mindig boldog, de az esetek többségében igen. Méghozzá azért, mert én úgy élem meg ezt az egész életesdit, mint egy ajándékot, hogy persze nem tudok most még mondjuk járni, viszont tudok ölelni, tudok látni, tudok érezni, és nagyon finomakat tudok például enni. Kis apróságok, de mégis ezek a pici dolgok teszik az életemet teljessé. Éppen kimegyünk a strandra, és Fanni úszik egyet a Balcsiba, a fél strand minket bámul, hogy éppen hogyan jutunk be a vízbe hogyan jutunk ki, vagy éppen hogyan fog megtörölközni. Igen, szoktak nézni, szoktak. Az egész találkozás olyan érzéseket keltett bennem, amit szerintem az egész film fog, hogy mindent át lehet alakítani, úgy a nehéz helyzeteket, hát ezt tudod, hogy ebből először az ember erőt merítsen, és a gondolati része az pedig az, hogy hogyan lehet ezekből a tapasztalatokból erőt adni másoknak. Valóban onnan eredhet ez a név, hogy mosolyka, hogy amikor kisgyerek voltam, akkor azt vettem észre, hogy ha én mosolygok, akkor a környezetem is mosolyog, és hogyha esetleg én szomorú vagyok, vagy kicsit nehezebben viselem a dolgokat, akkor a környezetem is. És nagyon hamar rájöttem arra, hogy ha ezen én tudok változtatni, akkor változtatok, mert sokkal jobb érzés olyan környezetben lenni, és látni mondjuk a szüleimet, hogy boldogok, vagy könnyebb számukra. Ezért kezdtem el talán mosolyogni, de ez nem volt akkor még ennyire tudatos, és ez így rám ragadt, és a mai fejemmel visszagondolva innen indulhatott ez az egész, hogy szerettem volna megkönnyíteni a családomnak azt, hogy ne kelljen még avval foglalkozniuk, hogy a kis Fanni boldog legyen, vagy hogy könnyebben éljen. Fanni is szokott olykor sírni. Lehet, hogy sokan azt gondolják róla, hogy ő a mosolyka, és ő mindig mosolyog, és lehet, hogy sokan is várják tőle, hogyha meglátják a boltba vagy az utcán, hogy ő mindig mosolyogjon, de amikor éppen szomorú, akkor leginkább azt szokta csinálni, hogy begubózik az ágyba, mint egy kisgyerkőc, és alszik egy nagyot, és akkor általában ki szokta aludni ezeket a dolgokat, és már mosollyal kell fel, vagy hálával, hogy még él, és itt van, és tud tenni. Emlékszem még azokra az estékre, amikor én voltam egy picit nehezebb pillanataimban, és akkor próbálta felnyitni a szemem olyan egyszerű üzenettel, hogy mondjak el 3, 4, 5 vagy akár 10 dolgot az, amit aznap feltöltötte az én napomat, az én kedvemet, így. És akkor hát igen, először bajba voltam állandóan ezzel, aztán rájöttem, hogy valójában ott is nem feltétlenül a dolgoknak a felhalmozása a cél, hanem egyáltalán az, hogy megtalálod a mindennapjaidban azokat a dolgokat, amik téged feltöltenek, hogy hálás tudsz lenni azokért a dolgokért, amit az élet adott, vagy amit te megtaláltál és felfedeztél. Nagyon sokáig amúgy nem tudtam elfogadni magam nőként ebben a helyzetben, mert azt éreztem, hogy ez a kerekesszék, ez úgy benyel engem, és hogy sokkal hamarabb veszik észre mondjuk a széket, mint engem, és akkor fiatalabb koromban, ilyen 20 éves elején, vagy 16 éves koromban például olyan praktikákat vetettem fel, hogy ilyen nagyon brutál vörösre festettem a hajamat, vagy jobban kipakoltam a mellkasomat, mint hogy ez kellett volna, és azt gondoltam, hogy na majd ettől hamarabb engem észre fognak venni. És nyilván észre is vettek,
de az már egy kicsit más világ volt. Szóval, hogy nem azt szeretném, hogy azért vegyenek észre, mert hogy a testemet kipakolom, hanem azért vegyenek észre, mert látszik rajtam, hogy szeretek élni. Azt a pici pluszt vegyék észre az emberek, hogy itt nem a szék a lényeg, hanem az, amit mondjuk a szék által meg tudok élni. Mert a szék az egy olyan eszköz, mint mondjuk másnak egy szemüveg, hogy jobban lát tőle. Én a kerekesszéket ma már úgy hordom, azt szoktam mondani, mint mondjuk egy magas sarkú cipőt. Ebben el tudok jutni A-ból B-be, és meg tudom élni azokat a csodákat, amit ez a világ nyújthat nekem. Van ilyen nagyon inspiráló csaj. Mindig egy ilyen nagy energiavágy van benne, hogy a folyamatok részese akar lenni, hogy valamit létre akar hozni itt a Földön, az életébe, a napjaiba, ahogy éri az életét, és ezt szerettem meg benne, szerintem ezt az életigenlést, ezt az életvágyat. Mit keresünk mi? Van egy meglepetésem. Te csak csukd be a szemed, és bízz bennem. Ajaj. Na jó. Te csak számolj 30-ig. Úgyis annyi leszel hamarosan. Kösz, hogy emlékeztetsz rá. Bár talán nő még nem örült neki annyira, mint én. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ez az. Te csak számolj tovább. Aztán fél perced van, hogy megtalálj. Ha sikerül, kérhetsz bármit. De ha nem sikerül, én kérek bármit. 27, 28, 29, 30! Előbújhatsz, és kérhetsz bármit. Sanyi! Na jó. Nagyon sokaknak megfordul a fejében rögtön, hogy oké, de ti hogy szexeltek, és Sankóban azt imádom a legjobban, hogy ő a legnagyobb motiválóm és motivációm itt az életben, és mindig tud valami örültséget előhozni, amitől tuti, hogy magam is meglepődök. Például egyszer nagyon-nagyon rosszul voltam, fulladtam, és valami olyan hihetetlen, spontán dolgot csinált, amitől utána azért nem kaptam levegőt, mert annyira nevettem, de ezt majd nézzétek meg a filmben. 15 évesen egy kicsit megváltozott az életem. Éltem a kis gimnazista éveimet. Én bevallom, őszintén nagyon nem szerettem tanulni, nagyon nem szerettem a matek dogákat, a matek doga volt, amit legjobban utáltam. És egy kicsit szenvedtem, hogy tanulni kell, meg korán kelni, meg egyéb kötelezettségek. És ekkor aztán az élet adott nekem egy jó nagy leckét, amiből néhány dolgot észre kellett, hogy vegyek. Egyik nap hazamentem a suliból, és elkezdtem pakolgatni, és találtam egy olyan füzetet, vagy egy ilyen spirálfüzetet, amin a saját nevem volt ráírva, de ezt az előtt még sosem láttam. Nagyon izgatottam, és kíváncsian kinyitottam, hogy mi ez, és elkezdtem olvasgatni. És amúgy nagyon érdekes dolgok voltak benne, hogy mikor születtem, hol születtem, mi volt az első szavam, mikor álltam fel. Aztán többek között egy olyan mondathoz értem, ami arcon vágott, mert az volt oda leírva, hogy Fanni túl van élete felén, és hogy a kislánynak a légzőizmainak a gyengülése az életébe kerülhet. És akkor így nyeltem egy nagyot, hogy így milyen fele, meg mi az, hogy gyengülés, meg az életembe kerülhet, és amúgy kiderült, hogy egy orvosi esettanulmányt találtam meg magamról, és az a diagnózis, amit akkor jósoltak nekem, akkor kiderült, hogy 18 évet adtak, hogy körülbelül 18 évet fogok ezzel a diagnózissal élni, és akkor voltam 15 éves, és ott ülve egy ilyen világ omlott bennem össze. Azt éreztem, hogy vége mindennek, hiszen jogi pályára akartam menni, feleség, édesanyja, nagymama, és úgy voltak terveim, és akkor egyszer csak így azt mondja nekem az élet, hogy 3 éved van hátra. És nem akartam senkinek se szólni erről, hogy megtaláltam, hiszen gondoltam, hogy a szüleim tudják.
De úgy voltam vele, hogy ebből először magamnak kell eldöntenem, hogy mit szeretnék csinálni, mit kezdek ezzel az információval, és majd csak utána szólok. Azt mondják, hogy ha akkor is lesz volna már Facebook, akkor nem írom ki az állapotomnak, hogy úristen, lehet meghalok, mert ez nem az a dolog, amit szerintem először a közönségnek, vagy kifelé kell kommunikálni, amit belül el kell dönteni, bármi is történik, hogy jó, de mit kezdek ezzel? Hát az elkövetkező 24 óra az nagyon durva volt. Nagyon sok minden átment a fejemen, hogy most akkor mi lesz. És egy idő után azt kezdtem el számolgatni, hogy oké, ez a 3 év, az mennyi idő, az hány nap, hány perc, hány másodperc, hogy mennyi időm van még. És ettől úgy éreztem, hogy begolyózok. És akkor azt mondtam magamnak, hogy na jó, Fanni, oké. Megtudtad, de most akkor dönts, mi lesz ebben, és akkor kisarkítva, de 2 opcióm volt. Az egyik az, hogy végigbőgöm ezt a 3 évet, és sajnáltatom magam, hogy fú, de rossz nekem, mert jaj, meg fogok halni. Vagy a másik opció, hogy ja, van még 3 évem, ami viszont csak az enyém, és azt csinálok benne, amit akarok, és megtölthetem élettel, és érdegélés helyett igazán elkezdek élni. Hát én az utóbbit választottam. Az erőt a hétköznapokban, Fanni, én azt gondolom, hogy mindig az új célokból meríti, mindig kitűz maga elé egy célt, amit el szeretne érni, és mindig lelkesedik ezekért a célokért. Én azt gondolom, hogy Fanni életében talán az egyik ilyen legfontosabb követendő példa, hogy akkor érünk igazán, hogyha tudunk lelkesedni a céljainkért, és vannak még céljaink, amiket tudunk tenni. És Fanninak minden egyes nap van egy célja, akár csak egy apró, hogy mondjuk süt nekem egy finom sütit az ebédhez, és az a célja, hogy boldoggá tegyen, és élvezem az ételnek az ízét, de van egy cél, ami ebbe őt boldoggá teszi a végén, és hogyha én mosolygok, akkor ő is mosolyog. A film azt jelenti számomra, hogy egyszer csak álmodtatok valamit, mint sok mást, csak nem csak álom maradt, hanem egyszer csak elkezdtetek rajta dolgozni, és a leglehetetlenebb, legszürreálisabb dolgokat is megcsináljátok. És azt gondolom, hogy bármi, amit a Fanni nem álmodik, abból mindig lehet valóság, úgyhogy továbbra is merjen nagyon-nagyon sokat álmodni. Nagyon sok dolog elsőre nem sikerül neki akár, de megy utána, tesz utána, hisz benne, lehet, hogy olykor elfárad ezekbe a folyamatokba, de akkor lepihen, és új erővel megint neki megy, és sikerülnek harmadjára, negyedjére a dolgai. Egyre könnyedebben most már, és szerintem ez a fantasztikus benne, hogy azért történnek meg dolgok Fannival, amiket ő szeretne, mert hisz benne. És nagyon sokan szerintem az emberek fejében meg se fordul, hogy meg se fordul az a gondolat, ami a Fanni fejében megfordul, hogy igen, ő ezt elérheti. És szerintem ezért el is éri. És ma már egyáltalán nem mondom azt, hogy nekem ez a betegségem van. Nem szeretném magamévá tenni. Azt szeretném, hogy ne sajátítsam ki, hogy nekem ez és ez van. Mert akkor ez egy kőbevésett dolog. Én ebből a székből szeretnék kiszállni, és tényleg egyszer az asztal tetején táncolni, és mondjuk a gyerekeimmel a parkban futkározni, vagy a férjemmel kézenfogva sétálni a parton. De ha folyamatosan azt mondanám, hogy nekem ez és ez a betegségem van, akkor attól nehéz lenne megszabadulni, ezért ma már szándékosan nem mondom se a diagnózist, sem az, hogy betegség, mert már nincs. Néha meg tudnám folytani, és néha meg tudnám csókolni. Például így. Néha meg tudnám folytani! De néha meg tudnám csókolni, hogy úgy csókoljam, hogy életben tartsam életeken át. Majd még meggondolom. Mit? Hogy maradok-e? Nem. Ne gondold meg. Nem? Maradjál. Miért? Mit tud ajánlani nekem? Életemet. Szerelmet, csókot, érintést? Azt is megkaphatod. Na jó, maradok. Meddig? Majd még meggondolom. 120 év. 600 évig. Például az, hogy 30 éves koromban állva fújhattam el a gyertyát a születésnapi tortámon, az egy fantasztikus élmény volt úgy, hogy az összes orvos kb. Azt mondta, hogy semmi esélyem arra, hogy megélem a 18. születésnapomat, és arra meg még inkább semmi esélyt nem láttak, hogy kiszállok ebből a székből, és hogy mondjuk valaha állva fogom elfújni a tortámat. De én nem nagyon hittem nekik, mert azt gondoltam, hogy nekem kell eldöntenem, hogy mit hozok ki az életemben, amit az anyukámtól is tanultam, hogy
csak is én döntöm el, hogy mit hozok ki a pillanatból, az életből és ebből az egészből, és én azt döntöttem el, hogy a lehető legtöbbet fogom kihozni belőle, és az, hogy ma 30 évesen egy boldog feleség lehetek, és van jövőképem, az egy fantasztikus érzés. Üzennék a Fanninak, amit 90 éves korában is szívesen visszahallgathatna. Valósítsátok meg az álmaitokat. Nagyon hálás vagyok a sorsnak azért, hogy itt lehetek a Fanni születésnapján, együtt próbáljuk az álmát valóra váltani, és remélem, hogy ha 90 évesen megnézi, akkor ez az álom már valóra vált, és két lábán fog sétálgatni. Úgyhogy szerintem jó úton haladunk. Akár 90 éves, akár 60 éves, akár 70 éves, vagy több millió éves, hogyha mindig ott van mellette az a társ, aki most is, akkor szerintem nem lehet semmi probléma, mert ez a két erő, hogyha egymásra talál, akkor én úgy gondolom, hogy olyan energiákat tudnak megmozgatni itt a Földön és fent az égben is, amik nem maradnak következmények nélkül. A filmtől azt várom, hogy rengeteget tudok tanulni belőle én saját magam is, hogy hogyan kell tényleg a pillanatnak élni, hogy ne menjen el felettünk az idő, hogy ne csúszunk ki belőle, mert egyetlen egy dolog biztos az életünkben, az az időtartam, ami itt vagyunk, és hogy azt hogyan tudjuk a legjobban kihasználni. A film címe, hogy Majd helyett most. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy amit annak idején a könyvben elolvastam, meg azóta történt vele, és nem tudtam annyira mindennapjai része lenni, hogy azóta mi változott benne, mert azt látom, hogy folyamatosan tör előre minden téren, és kíváncsi vagyok, hogy ez milyen úton módon jött számára létre. Nincs annak esélye, hogy én kihagynám az ő filmjét. Több célom is van ebben a filmmel. Az egyik az az, hogy a saját határaimat feszegetve azt érezzem, hogy ezt is sikerült megcsinálni. Persze munka volt, és bele kellett tenni magamat, és bele is kell tenni magamat, de így sokkal jobban fogom élvezni a végén, hiszen tudom, hogy ott volt, és megcsináltam. A másik pedig az az, hogy azt szeretném, hogyha eljut a nézőkhöz, és mondjuk megnézik, akkor utána úgy álljanak fel, hogy azt érezzék, hogy egyszerűen megcsinálom, amire vágyom, és hogy inspirációt adjon ahhoz, hogy halogatásnak itt nincs helye, itt csak tényleg a most van, mert most tudom megtenni azokat a lépéseket, amik előrébb visznek. Nem igazán értettem, hogy tudsz így boldog lenni. Ki ez a fiú? Én vagyok a legjobb csávó a föld tekén. És mit iszol? Bort vagy pálinkát? A valóság és ami mögötte van. Nem igazán fogyaszt alkoholt, nem horgászik, de biztos nagyon jól meg lesz. Milyen baba? Siófok eléggé varázslatos. Érj utol, ha tudsz. Ezt a hatásom még dobban a szívünk. Leszek, igen. Most éjjel. Egy hónapja se ismeritek egymást. A Te döntesz könyv siker után. Majd kaszik. Maguk ebből a kocsiból szálltak ki. Összetörtétek a kocsit? Lehet. Te döntöd el, mit hozol ki az életedből. Ennyi. És megelégszel ennyire? Tegyél az álmodért. Nem mindig az a tökéletes, ami annak látszik. Megcsinálok neked 10-ből 9 dolgot, de te tudod, hogy ezt az egyet vágod a képembe, amit nem. Amíg az én kis gyöngyöm ilyen mosolyalbum, addig nem lesz semmi probléma. Nem hagyhatom egymást csajokkal is kabatyolgas. Nem hagyhatod? Nem ismered a Kreszt? Ha ez normális. Nagyon sajnálom. Tarts ki! Nekünk is jár egy kis pihenés. Ezt most komolyan gondoljátok? Valósítsd meg! Neked magad miatt, és nem másért kell megtenned mindig azt a bizonyos pluszt. Jó. Majd elmegyünk együtt.
megmutatom a világnak, hogy milyen kerek papsim van. Felállok, és sokáig fogok élni. Az orvostudomány szerint lehetetlen. 3, 4. Ha el tudod képzelni, meg tudod valósítani. Erre rá sem mertem volna kérdezni. Mutasd meg csak magadnak. Nem számít a világ. Mosolyka. Majd helyett most. Egy motiváló igaz történet. Nézd meg online a Mosolyka Flow-n. Majdhelyettmost.hu